Az utolsó részéhez érkeztünk a Hagyomány és Tudomány című kisfilm sorozatunknak, amelyben egyfajta összegzést készítünk, hogy mi mindent is tudtunk megmutatni a nézőknek abból a közel több ezer évből, ami azon a bizonyos régészeti lelőhelyen, ugye a Hajdúböszörmény és Hajdúnánás határában, a Szőke és Vidizókban, illetve attól egy icipicit távolabb Bagotán előkerült, és hihetetlen sok érdekes lelet került elő, nagyon sok érdekes történeti összefüggést, következtetést lehetett, vagy lehet majd még levonni mindezekből. Nagy fába vágtuk a fejszénket ennek a tudományos ismeretterjesztő filmsorozatnak az elkészítésével, aminek alapvetően a régészeti alapja az egy nagyon izgalmas régészeti lelőhely, a Szőkezug, illetve a Szőkezughoz kapcsolódó Vidizug, amely egy vízben gazdag tájban elhelyezkedő több régészeti koron keresztül, vagy inkább azt mondhatom, hogy szinte minden régészeti koron keresztül folyamatosan lakott régészeti lelőhely volt, ahol egészen a késő neolitikumtól kezdve a hajduk megjelenéséig, a 16-17. Századig folyamatosan találtunk régészeti leleteket, régészeti jelenségeket, régészeti objektumokat. És alapvetően ennek a projektnek a kiindulási célja is az volt, hogy mindazt a régészeti gazdagságot, amit Hajdúböszörmény eme legnyugatabbi zugában mi megfigyeltünk, ezt valami úton, módon továbbadjuk és megismertessük a nagy közönséggel is, hogy egy kicsit rávilágítsuk a figyelmet egyrészt a régészet problémáira, másrészt viszont a régészetben megjelenő legújabb kutatási módszerekre is, hiszen amikor már a hagyományos régészeti módszerekkel már nem biztos, hogy tudunk minden kérdésre válaszolni, akkor viszont kell, hogy valamilyen segítséget keressünk a régészetnek, és itt kapcsolódnak be a régészeti munkába a különböző társtudományok, természettudományok, vagy akár a nyelvészet is, hiszen ők olyan módszerekkel, olyan vizsgálati anyagokkal tudnak dolgozni, amelyek nagy részben ki tudják egészíteni a mi régészeti kutatásainkat. Ezek a korszerű társtudományok óriási fejlődésen ment keresztül, genetikai kutatások, egyebek, de hogy mennyiben tudnak ezek segíteni? Tehát mi mindent tudnak bizonyítani, adatolni, hogyha ilyen vizsgálatokat végeznek mondjuk egy-egy csontleleten, vagy tárgyi leleten. Tamás antropológus, de azt hiszem, hogy ennek az egész témának egy szakértője is egyben. Igen, hát ha egy mondatban kellene összefoglalnom a választ, azt tudom mondani, hogy rengeteg adatot tudnak adni. Ez gyakorlatilag egy akkora eszköztárat nyújt a számunkra, ma Magyarországon is. Magyarországon olyan laboratóriumok vannak, akik egy adott népesség életmódjára, eredetére vonatkozóan nagyon fontos infókat adnak. Tehát eleve ugye rendelkezésre áll egy olyan módszer, ami már a 80-as évek óta elindult, néhány évvel ezelőtt Nobel-díjat is adtak érte, és tehát gyakorlatilag több ezer évre vonatkozóan akár rokonsági szálakat föl lehet göngyölíteni. Tehát ugye itt az archeogenetikáról van szó, archeogenetikai kutatások folyamatban vannak egyébként itt a lelőhelyen előkerült maradványokon is, nem minden egyénen, viszont például a késő részkorkor, a bronzkori egyénen, a hunkori egyénen már nagyon részletes genetikai kutatásokat végeztek. Részben ismerjük ezek eredményét, részben még nem, tehát még azért finom kutatások hátra vannak, és ugyanezt tudom mondani a stabilizatópos kutatásokról is. Számos olyan mintát vettünk ki, amelyek arról fognak információt adni, hogy azok az adott egyének, akiket ide temettek el erre a lelőhelyre, ők itt születtek-e, vagy pedig bevándorlók-e. És ugyanez az étrenddel kapcsolatban is kijelenthető. Tehát az, hogy mennyire gyakran fogyasztottak állati fehérjét, vagy növényi eredetű táplálékot, milyen összetevőkből állt az étrendjük, erre vonatkozóan is fogunk tudni rövidesen választ adni majd. Ugye a késő részkori emberek, a jamnajáknak a jelenléte is itt egyértelműen bebizonyosodott, de hát volt már ezt megelőzően egy másik kutatás és feltárás is 2013-ban, és ugye
az sem túlságosan messze volt ettől a szőkezugi lelőhelytől. János a jamnaja kérdéskörnek az egyik nagy-nagy szakértője hazai és nemzetközi viszonylatban is. Ez az itt feltárt mert két jamnaja egyén került elő. Mit bizonyítottak a különböző vizsgálatok? Tehát mit erősítettek meg, vagy pedig esetleg újabb dolgok is derülhettek ki? Hát itt egyébként hajdúböszörmény és hajdúnánás határában a jamnaja közösséget érintő kutatások még csak nem is 13-ban kezdődtek, hanem 2009-ben, akkor volt az első kurgán feltárása a bolygatott, a Tedei hatályba a bolygatott lyukashalom területén, aztán valóban 2013-ban indult el egy módszeres kutatás, ami egy szempontból fontos volt, hogy felhívta a figyelmet erre a több ezer évig használt szakrális tájra, gyakorlatilag, ahova ezen a sztyepperészeten folyamatosan temetkeztek gyakorlatilag a Krisztus előtt 4. évezred végétől egészen a 10-11. századig. Másrészt viszont rájöttünk arra, hogy mivel ugye a 2013-as kutatásban feltárt kurgántemetkezése sajnos bolygatott volt, hogy jó lenne újabb olyan temetkezéseket is feltárni, amelyek intaktak, más későbbi időszak emberei által nem bolygatottak. Ebből a szempontból volt a 2022-es szőkezugi feltárás az egy, mondanám, hogy vakvéletlen és szerencse volt. A 23-as az abszolút tervezett volt, de mindent összevetve szerencsére 2 olyan temetkezés került elő, ami rengeteg új információt adott, és ráadásul nem is teljesen egy időszakban temették el őket, mert a szőkezugi az vélhetően egy korábbi periódusban élhetett itt ezen a területen, tehát 3100 és 3000 között Krisztus előtt. A Vidi-zugi pedig olyan 2900 körül, tehát van közöttük egy ilyen 100-150 éves különbség. Így egyébként lehetőségünk nyílt arra is, hogy össze tudjuk hasonlítani az ő életvitelüket, táplálkozásukat, ad abszurdum vándorlási mintázatukat. A szőkezugiból például látjuk az ördőfogai stroncium izotóp arányának vizsgálatából, hogy ő valamiféle transzhumációs útvonalat bejárt, mielőtt meghalt és itt eltemették. A Vidi-zugi az teljesen helyének tűnik, tehát hogy ő már nem Kelet-Európából érkező elsődleges betelepülő, hanem ugye itt született ezen a tájon, és itt élte le az életét alapvetően egy viszonylag szűkebb kereteken belül. A táplálkozások viszont nagyon hasonló volt. Tehát az kiderült a csontjaiknak a szén és nitrogén izotóp vizsgálatából, hogy nagyon-nagyon hasonló táplálkozásuk volt. Alapvetően egy hatalmas mennyiségű húst fogyasztottak, nyilván elsősorban kiskérődzőt és szarvasmarhát, illetve ezeknek a másodlagos termékeit, tehát tej, sajt, egyebek. Kisebb mennyiségű úgynevezett C3-as növényeket, tehát amit tudunk például a fogkővizsgálatokból, hogy árpa számításba jöhet, kisebb mennyiségű árpát fogyasztottak, és még a gyűjtögetés is kiegészíthette a napi táplálkozást, például a szőkezugi hegyének a fogkövébe tölgymak maradványai is előkerültek. Tehát ugye elég részletes képet kapunk már róluk. A 2 előkerült jamnaja földi maradványaiból az egyik, ugye, akit egyébként Tarannak elneveztek el, tehát ő egy nagyon-nagyon érdekes utat jár be, és ő volt az most azt mondanám, bocsánat, hogy állatorvosi ló, ahol aztán minden vizsgálatot elvégeztek, és a vége aztán egy élethű rekonstrukciós ember kellett. Mennyi minden kellett ahhoz, hogy
ő úgy tudjon megjelenni a Hajdúsági Múzeum kiállításán, ami egyébként június 12-től látogatható, hogy tényleg, ha odaálltak mellé például a pásztorok, ugye a böszörményi cifraszűrös pásztorok, olyan volt, mintha tényleg egy élő ember állt volna középen köztük. Igen, ez a kiállítás egy 5000 éves találkozót testesít meg. Tulajdonképpen egyetlen egy csontváz, egyetlen egy temetkezésnek a bemutatására épül, és alapvetően a célunk ennek a kiállításnak a megvalósításával az volt, hogy egy kicsit egy megdöbbentő installációba behelyezve, aki belép abba a kiállítóterembe, rádöbbenjen arra, hogy Úristen, ezek mekkora nagy emberek voltak, és mekkora nagy különbség, testmagasságbeli különbség van a jelenlegi generáció és az akkori 5000 éves generáció között is. Igazából az lett volna a nagy különbség, hogyha egy korabeli Báden közösségből származó embert is oda tudtunk volna tenni mellé, akkor tényleg óriási lett volna a különbség ezen új bejövő népesség és az itt helyben élő közösség között. És alapvetően az, hogy ez a kiállítás létrejött, és az, hogy ez az élethű rekonstrukció, arcrekonstrukció, és tulajdonképpen az egész embernek a teljes megjelenését létre tudtuk hozni, ehhez egy komplett kutatócsoportnak az együttműködésére volt szükség. Igazából magából csak a csontvázból tudtunk kiindulni, semmilyen más melléklet nem volt a sírban. A csontvázat viszont nagyon alapos vizsgálatok alá vettük. Először az antropológusok vizsgálták meg, majd utána következett egy CT vizsgálat, fogorvos megnézte, genetikai mintát vettünk, és ezt még így sorolhatnánk, hogy mennyi minden vizsgálat történt, és ezeknek az egymásra épüléséből szépen lassan kiderült az, hogy egy körülbelül 190-200 cm magas, erőteljes, izmos testalkatú férfiról van szó, akinek a haja színe barna, a szeme színe is inkább barna, a bőre barnulásra hajlamos pigmentációkat tartalmazott, életmódja alapvetően egy harcos pásztor ember lehetett, hiszen egy nagyon komoly, minden valószínűség szerint egy harci sebesülésből származó traumát élt ő túl, és ezeknek az eredményeknek a szépen egymásra épüléséből jött létre maga ez a kiállítás, és ez a kiállítás is elsősorban azt szeretné reprezentálni, és azt szeretné példázni, hogy ma már gyakorlatilag a régészeti kutatásban elengedhetetlen ez az interdisziplináris megközelítés és ezeknek a különböző tudományágaknak az összefogása ahhoz, hogy az egykori mindennapi élet lehető legteljesebb részleteit megismerhessük. Ez a régészet mondjuk jelene, valószínű a jövője is, és még további kutatások, viszont van egy olyan vonulat is, amit kísérleti régészetnek neveznek, kísérleti régészek, akik viszont visszamennek időben, akár több ezer évet és sok-sok ezer évet, és megpróbálnak olyan tárgyakat megalkotni, olyan módszerekkel, körülmények közt, amelyeket mondjuk ezek a modern kutatások kiderítettek, hogy akkor hogyan éltek az emberek, hogyan tudtak bizonyos eszközöket készíteni, és itt azért feltétlenül meg kell jegyezni, hogy a közvélemény általában úgy van azzal, hogy több őskorban élt emberek, tehát mondjuk ez a kőbunkóval rohangászók, és hogy tulajdonképpen még semmit nem tudnak, és óriási tudásuk volt. Ilyen és ehhez hasonló őskori nyílhegyeket készít Tóth Zoltán Henrik kísérleti régész, mégpedig olyan apró kis nyílhegyeket, amilyeneket a Vidizukban fellelt Jamnaja pásztor csontjai között találtak. Közismert, hogy ez időben a nyílhegyeket, de más egyéb szerszámokat is általában kovakőből pattintották. A művelet látszólag egyszerű, ám sok-sok gyakorlás kellett hozzá annak idején is.
A kőpattintáshoz két dolog kell, jó kő, meg jó szerszám. Mert hogyha rossz a kő, akkor összetöri a szerszámot, hogyha pedig rossz a szerszám, akkor meg összetörjük vele a kovát. És ennek a kettőnek passzolnia kell. A bányászathoz használtak, már a neolitikumban mondom ezt inkább, használtak a felhagyott magköveket, penge magköveket például csákányként, ezek ilyen hegyes, mint egy spicckalapács. Olyan eszköz, valamint szarvasagancsot nagyon sokat. És akkor, mint lehet látni, egyre jobban közeledünk először a háromszögforma felé. Különböző típusú konkáv aljú nyílhegyek léteztek, volt, ami szabályos háromszög alapú félkész termék volt az alapja, és volt olyan, mint ezeknek a nyílhegyeknek, hogy elkerekített aljú. De hogyha odáig jutunk, majd megmutatom. És akkor ez a retusálás addig zajlott, amíg a kívánt méretű, szélességű, hosszú és vastagságú félterméket ki nem alakították. És ilyenkor már nagyon kell figyelni, mert nagyon vékony. Igen, és mivel ilyen picike, ezért erről a viszonylag vastaghegyű retusőről áttérek erre a vékonykára. Például azzal alakítom ki a nyílhegy alját, vagy bázisát, ami ebben az esetben kerek. És egy picike előkészítés után ezzel a hegyes retusőrrel elkezdem a konkáv bázist kialakítani a nyílhegy alján. Aminél fogva a nyílhegy csatlakozik a nyílvessző elejéhez. És akkor a végén a nyílhegyünk így néz ki. Picivel talán még nagyobb, mint az eredeti, de nehéz megcsinálni olyan picikét. És akkor a nyílhegyet gyakorlatilag mint a húrakasztó, egy olyan vájadba beleillesztették, már lehet látni, hogy itt is milyen szépen passzol. És ezt nyírfa kérekből szárazon desztillált szurokba ágyazták bele, ami egyrészt beleragasztotta a nyílhegyet a nyílvesszőbe, másrészt pedig oldalról stabilizálta ezt a vékony kovát. Mit tudunk mi erről a régészet, vagy kísérleti régészetről? Ez egy régebb óta létező folyamat, vagy pedig mostanában indult, hiszen éppen nekünk Tóth Zoltán Henrik bemutatta azt a folyamatot, hogy hogyan készítettek nyílhegyeket. Kísérleti régészet itt nálunk Magyarországon azért jó pár évtizede létezik. Igazán az elmúlt 30-40 évben érte el a virágzását. Azért fontos többek között, egyrészt segít a laikusokhoz közelebb hozni az adott kort, mert nyilván a szakemberek egy bizonyos tárgyból tudják, hogy azt hogyan készítették, mire használták. Másrészt a szakembereknek is segít, mert vannak olyan, az anyagi kultúrának olyan elemei, aminél hát ugye el kell gondolkodni erősen, hogy hogyan születhetett meg adott technológiai színvonalon az a produktum, és ezt valóban hogyan használták. Ugyanakkor hozzá kell tennünk azt, hogy minden alapos, tehát rengeteg kutatást kell végezni mindenféle ilyen kísérleti régészeti
tevékenység előtt, de ennek ellenére azért van a dolognak egy nagyfokú olyan része, ami hát a kísérleti régészetet folytató kollega fantáziájára van bízva, hogy így mondjam, tehát nem tudjuk 100%-osan rekonstruálni azt hát a szakma úgy szokta mondani, hogy Shen operator, vagyis azt a készítési folyamatot, aminél mondjuk a nyersanyagból, egy darab kőből egy nyílhegy, egy kész, nem csak nyílhegy, egy kész nyílvessző születik, mert bizonyos dolgok hiányoznak. Tehát nekünk mozaik szemcsék vannak, és akkor abból kell visszakövetkeztetni egy egész folyamatra, de mégis sokat számít és sokat segít a szakembereknek is, és hát a laikusoknak meg különösen. Visszatérve még Taranra, tehát erre az óriási Jamnaja pásztorra, ugye, tehát fejsede volt, és gyakorlatilag ugye ennek a filmsorozatnak a főszereplője is. Bizonyítottán biztos az, hogy ő túlélte azt a hatalmas sérülést, és akkor itt elsősorban ugye az antropológus, tehát aki a csontokkal foglalkozik, hogy ez teljesen bizonyított, hogy ő túlélte, tehát nem halt bele ebbe a sérülésbe? Igen, tehát tekintve, hogy olyan gyógyulási nyomok vannak a seb szélén, ami hát mutatja, hogy a sérülés elszenvedését követően egy gyógyulási folyamat elindult. Tehát, hogyha ebbe az adott sérülésbe valaki belehal, akkor semmilyennek nincs nyoma, itt pedig nagyon szépen látszódik. Ez nem annyira meglepő, hát bizonyos szempontból igen, hiszen hogyha azt gondoljuk, hogy egy őskori ember valóban tudatlan kőbaltával rohangáló volt, akkor ez valahol meglepő, de hogyha egy kicsit jobban belenézünk akár az interneten, ennek az egész korszaknak, az őskornak az irodalmába, azt láthatjuk, hogy hihetetlen dolgokat képesek voltak gyógyítani, olyan fejsérüléseket, vagy akár olyan operációkat végeztek el, vagy olyan fejsérüléseket gyógyítottak, ami hát mai ésszel eléggé felfoghatatlan. Tehát szinte biztos, hogy a gyógynövények ismerete, a sebfertőtlenítés az sokkal magasabb fokon állt, mint mondjuk a középkorban például, amikor egy-egy ilyen sebbel simán belehaltak vérmérgezést követően. Tehát itt egyértelműen látszódnak azok a gyógyulási nyomok, amik azt mutatják, hogy ő hónapokkal, évekkel is akár túlélte ezt a sérülést. A másik sérülés, ami felmerült, ami ugye egy betegségnek a következményeképpen alakult ki, azt hiszem az is a baloldali csecsnyúlványán látszik a koponyának, hogy ott ugye számos ilyen nagyon súlyos gyulladásos folyamatra utaló siponynyílás látható. Konkrétan ez a csecsnyúlvány úgy néz ki, mint az ementális ajt, tehát látszik, hogy ott a gyulladásnak a következményeként gennyes folyamatok zajlottak le, az ette meg gyakorlatilag a csontot. Ebből gondoljuk azt, hogy ilyen fokú gyulladás már simán okozhatja egy embernek a halálát. Azon a részen, ahol az ásatás volt, ott van a nagy süldős halom, mellette nem messze a kis süldős halom, ott volt a süldősér, tehát egyfajta névbokrosodás van, és ez ugye évszázadokon keresztül élt a népnyelven határnévként is, de a nyelvész, Pásztor Éva, ő pedig levéltári okleveles források alapján kiderített egy másik, nem süldős, tehát nem jelzős, hanem süldő névet. Marian, mi a meglátásod, hogy ez két különböző dolog, vagy pedig valahol keveredhetett a kettő? Én úgy gondolom, hogy ez két különböző dolog. Az mindenféleképpen elgondolkodtató, hogy itt ezen a részen, ezen a határrészen ez a süldős névbokrosodás, ez eléggé karakterisztikusan jelen van. Tehát egy süldősér, kis süldős halom, nagy süldős halom. És mindemellé mi mellé tudunk tenni egy Árpád-kori templomot, és hozzá tudjuk kapcsolni ehhez a templomhoz tartozó települést és a temetőjét is. Tehát mindenféleképpen ezen a területen is létezett egy olyan Árpád-kori település, amelyet akár hívhatnának
süldősnek is. Az egy más kérdés, hogy az oklevelekben sajnos ezeknek az Árpád-kori településeknek a nevei leginkább csak akkor maradnak fenn oklevelekben, ha valamilyen vitás tulajdonjogi vita fölmerül ezekkel kapcsolatosan, hiszen ezekben az oklevelekben alapvetően a határok változásait, az öröklés változásait, különböző jogi ügyleteket rögzítenek. És az a süldős falu, amiről az okleveles adat fennmaradt, annak ismert egy határjárása, vagy jobban mondva szerepel egy határjárásban, ahol Lök és Dada szomszédjaként említik ezt a települést. És könnyen elképzelhetjük azt, hogy ott Tisza-Lök határában létezett az a bizonyos süldős falu, amelyről az okleveles adatok fennmaradtak, de elképzelhetjük azt, feltételezhetjük azt, hogy itt a Szőkezúkban is akár süldős faluként létezett az a település, amelynek a templomát és a települését is ismerjük. Erről viszont nem maradt fenn okleveles adat, amely jelezheti esetleg azt is, hogy ez királyi birtok volt sokáig ez a terület, és a királyi birtokokon jóval kevesebb okleveles adat maradt fenn, hiszen itt jóval kevesebb volt a jogi vita, ezért jóval kevesebb az az írott adat, amire mi itt támaszkodni tudunk ennek a kérdésnek a felvetésére, ennek a kérdésnek a megválaszolására. Úgyhogy én úgy gondolnám, hogy hiszen erre is vannak példák, hogy ugyanaz a név az az ország területének különböző pontjain felmerülnek falu elnevezésként, tehát például Zelemérből is több létezett az ország területén a középkorban, tehát ugyanúgy egy süldős elnevezésű falu is több pontján is létezhetett az országnak. Nyelvészet tekintetében a jamnaja kultúrához köthetően közel 200 éves tudományos vita zajlik az indoeurópai nyelvcsaládot, nyelveket érintően. A közelmúlt főként archeogenetikai nyelvészeti kutatásai alapján igencsak meglepő eredmények születtek, és ebben a jamnajáknak és leszármazóiknak valószínűleg igen nagy szerepük volt. Ezt a típusú nagy népességkiáramlást egy kommunikációs hálózatnak a kiáramlása is kísérhette. Ugye, amiről már beszéltünk, hogy sokkal több fehérjét, tejterméket fogyasztottak, valamilyen módon nekik mozogniuk kellett, ugye a lovak háziasítása kötődik ehhez az időszakhoz, ami sokkal, tehát felgyorsította a mozgásukat, nagyobb területeket értek el, és nem feltétlenül mondjuk személyükben, de ilyen átadásos módon jutottak el akár Portugáliáig, a Brit-szigetekig, tehát a genetikai adatok alapján, és az, hogy ez a korszak köthető egy olyan nyelvcsalád megszületéséhez is, ami szintén kötődik a mai napig az emberiség történetéhez, hiszen egy olyan nyelvcsaládról beszélünk, amit mind a mai napig számtalan nyelv beszél, tehát 400 nyelv kötődik ehhez, nagyon-nagyon sokan beszélik ezt a nyelvet, tehát ehhez kellett egy olyan közeg, amely ezt vitte magával, és a nyelvet emberek beszélik, a nyelv az emberek közötti kommunikációnak a része, és mi történt Krisztus előtt 3000 körül, mi az a masszív mozgás, népességmozgás, ami ehhez kapcsolható, és ez a jamnaja kultúrának a mozgása, tehát ezért joggal feltételezhetjük, hogy valamilyen módon az indoeurópai nyelvcsaládnak a szétterjesztéséhez a jamnaja hozzájárult, és indult mindez az Észak-Kaukázus vidékéről, az Alsó-Volga vidékéről, tehát abból a magból, és abból áramlott szét, és abból indult el ez az indoeurópai nyelvcsaládnak a szétterjedése, és igen, ezt is a genetikai vizsgálatok, itt jön be a hiányzó láncszem, hogy megpróbálják a közösségekben megtalálni azokat a pontokat, amely ehhez a nyelvcsaládhoz köthet bizonyos egyéneket is akár. Mikor jelennek meg az indoeurópai nyelvek az európai kontinensen? Ugye ez egy legalább 150-200 évre visszanyúló nagyon komoly tudományos vita. Alapvetően kétfajta megközelítés létezik. Van egy anatóliai eredet mellett kardoskodó tábor, akik azt mondják, hogy a neolitizációval Nyugat-Anatóliából, Dél-Kelet-Európán keresztül
Krisztus előtt 6. évezredtől jelenik meg gyakorlatilag az a népesség, aki indoeurópai nyelvet beszél, és ők terjesztették el a neolitizáció folyamatával az indoeurópai nyelveket Európa szerte. A másik alapvető, ennek ellentmondó elképzelés az a sztyeppei eredet, ami ugye azt mondja, hogy és ugye itt kapcsolódik a jamnaja vándorláshoz és a Kárpát-medencéhez, hogy a Kelet-Európából nyugat felé tartó jamnaja közösségek indoeurópai nyelvet beszéltek, és tulajdonképpen az ő nyugat irányú elmozdulásukkal, meg nyugati felé történő vándorlásukkal kerül be az indoeurópai nyelv használata az európai kontinensre, és hát gyakorlatilag a genetikai és biológiai terjedésükkel a nyelv is villámgyorsan elkezd terjedni. Jelenleg részben a genetikai kutatások által megtámogatva éppen ez az utolsó vagy utóbbi elmélet látszik megerősödni, de hát ez a dolog, vagy ez a probléma még én úgy gondolom, hogy nem teljesen megnyugtatóan megoldott. Ez egy hihetetlen ígéretes irány, ugye elég nehéz összekapcsolni logikailag a genetikai és a nyelvészeti kutatásokat, ugye ezt el lehet követni úgy, hogy elég szép nagy bakikat csinál az ember, viszont mostanában már annyi adatunk van, annyi összevágó genetikai adat, és olyan nagy nemzetközi kutatócsoportok léteznek, akik ezeket a kérdéseket kutatják, hogy abszolút indokoltá vált néhány évvel ezelőtt egy-egy nyelvész beépítése egy-egy ilyen csoportba, és hát ez hihetetlen sikeresen működik. Tehát ami miatt nagyon sok dolog nyelvészeti szempontból is kijelenthető, az az, hogy gyakorlatilag megjelent több olyan tanulmány, ami azt bizonyítja, azt mutatja be, azt az eredménysort mutatja be, hogy milyen szinten vágnak össze a genetikai és a nyelvészeti adatok. Tehát a Nature-ben nemrég megjelent egy olyan tanulmány, ahol gyakorlatilag komplett nyelvészeti hipotéziseket nyelvész tárja az olvasók elé, és ez gyakorlatilag egybeépítik a genetikai adatokkal, és így próbálják magyarázni azokat a dolgokat, amit ma látunk. Tehát ez egy óriási dolog, óriási előrelépés, és egyébként nem csak az indoeurópai nyelvek eredetét kutatják így, hanem most már egyre több nyelvcsalád irányába indulnak el, és ez egy hihetetlen jó dolog. Ha vissza tudnánk repülni mondjuk 5000 évvel ezelőttre, tehát hogy nagyjából 5000 évvel ezelőttre, amikor ide érkeztek mondjuk a jamnaja közösség képviselői. Itt találtak egy Baden közösséget, egy másik fajta népcsoportot. Hogy tudnánk vajon elképzelni, hogy tudtak kommunikálni? Hát valószínűleg azok teljesen más nyelvet beszéltek, mint ezek. Vajon milyen kapcsolat lehetett, milyen kapcsolat alakulhatott ki köztük? Ez biztos, hogy ez egy nagyon összetett kérdés. Amit itt a szőkezókban régészetileg látunk, az is egy komplikált, komplex dolog, ugyanis ennek a lelőhelynek az egyik jellegzetessége és az egyik szerencsés volt az, hogy pont tudjuk vizsgálni az itt élő Baden közösség leletanyagát és a beérkező jamnaja közösségnek a leletanyagát. Az a település, amit föltártunk a szőkezókban, az egy speciális késő részkori Baden település, hiszen nem a klasszikus települési objektumokat találtuk meg ezen a lelőhelyen, hanem elsősorban olyan áldozati cselekményeknek, rituális szertartásoknak az eredményeit és régészeti vetületeit, amelyek azt tükrözik, hogy az itt élő Baden közösség eléggé megdöbbenve, megrettenve viszonyulhatott a beérkező jamnaja közösséghez, hiszen számos emberáldozatot találtunk meg ezekben a régészeti jelenségekben, amely arra utalhat, hogy nagyon sűrűn fordultak isteneikhez. Elképzelhető, hogy pontosan abban a kérdésben, hogy a beérkező új közösséggel kapcsolatosan megtalálják az esetleges összhangot, vagy valahogy áthidalják ezt az óriási különbséget, amit a beérkező új közösség és az ő életvitelük között
között adódik. És nem lehet véletlen az, hogy ebben az időszakban pontosan egy ilyen nagyon felfokozott szertartásos tevékenységet tudunk megfigyelni ezen a lelőhelyen. Két világ találkozik, egy stabil, már meglévő felépült világ, meg egy új, eddig ismeretlen, az itt élők számára ismeretlen nomadizáló közösség, egy teljesen másfajta életmóddal, máshol vannak a hangsúlyok, és így tovább, és így tovább. A két közösség valahogy interakcióba lép egymással, most ilyen neutrálisan fogalmazva, ennek eredményeképpen létrejön egy részben biológiai genetikai keveredés, amit látunk a genetikai vizsgálatokból, tehát 2900-2800-ra már olyan egyéneket is temettek el kurgánok alá, ahol látszik, hogy a jamnaja közösség férfi ági leszármazottai keverednek a helyi bádeni közösség női vérvonalával, és hát ők folytatják tovább ezt az életmódot. Egyrészt, másrészt van egy kulturális átalakulás, mondanám azt, hogy egy kulturális hibridizáció. Ez a nomád közösség, meg a későrészkori lakosság anyagi kultúrájából aztán olyan Krisztus előtt 2600 körülre elkezd kialakulni a helyi korabronzkor. Egy teljesen más, eddig ismeretlen fejlődés indul el, köszönhetően azoknak a innovációknak, amit például ezek a nomád közösségek behoznak a Kárpát-medencébe. Tehát, hogy ez egy nagyon-nagyon komplex folyamat, nem pusztán biológiailag vagy genetikailag leírható, hanem itt ugye zajlik egy nyelvi folyamat, emellett zajlik egy demográfiai folyamat, zajlik egy kulturális akkulturáció, asszimiláció, átalakulás, úgyhogy ennek egyelőre bizonyos részeit ismerjük, nem egyszerű ezt feltérképezni. Ez a régészeti feltárás 2022-23-ban befejeződött. De azt gondolom, és hát tudom is, hogy igazából mégsem fejeződött be, hiszen, mint ahogy utaltunk is rá, gyakorlatilag ez egy végtelen történet, hiszen azóta is már több minden került elő, ami újabb kutatásokat igényel majd, de erről egy picit bővebben akkor te. Igen, tulajdonképpen maga ez az egész történet egy halastó kialakításával kezdődött. A régészeti feltárások ma Magyarországon alapvetően két kategóriába sorolhatóak. Az egyik részük, amelyekből még mind a mai napig a nagyobb arányt képviselik, azok a régészeti feltárások, amelyek valamilyen beruházáshoz kapcsolódnak. Ezek úgymond egy kötelezően elvégzendő feladat, és hogy igazából ezekben az esetekben nem is nagyon lehet kiválasztani azt, hogy milyen régészeti lelőhelyet, meg milyen korszakot fog majd ott feltárni a régész. Ott gyakorlatilag, ami arra a beruházás területére ráesik, azt kell feltárni. Ez volt nekünk a halastó, amely ténylegesen egy olyan, mondhatjuk azt, hogy egy minden korszak által lakott régészeti lelőhelyet eredményezett, amely nagyon sok izgalmas felfedezést adott nekünk is, és a magyar régészet kutatásának is. És tulajdonképpen a régész munkája az a régészeti feltárással sosem fejeződik be. 2023-ban a halastó területén megfigyelt eredmények alapján és azokhoz kapcsolódó újabb adatok gyűjtése céljából fogtunk hozzá a közelben található Vidi-Zugi halomnak a feltárásához, amely egy óriási meglepetés volt a számunkra. Tehát ahhoz képest, hogy ott alapvetően egyetlen egy a halom központjába eltemetett jamnaja temetkezést vártunk ettől a feltárástól. Ahhoz az egy régészeti objektum mellé kaptunk még körülbelül vagy 90 darab régészeti jelenséget, amelyet azóta is próbálunk értelmezni és próbálunk feldolgozni, és ebbe beletartozik egy honfoglaláskori temetőrészlet, beletartozik egy magányos avar temetkezés, beletartozik egy olyan hun
hun temetkezés, amelynek a feldolgozása is, a későbbi teljes tudományos feldolgozása is számos új eredményt fog hozni a Kárpát-medence hun korszakának a kutatásához. Ezzel a két feltárással elindult egy olyan nagyobb területet vizsgáló kutatás, amelynek segítségével szeretnénk egy tágabb régészeti kontextusba behelyezni mind a szőkezugi, mind a vidizugi lelőhelyet. Ennek a kutatásnak a során például számos új, ma már alig-alig látható kurgánt, halmot sikerült térképeznünk, amelynek segítségével tovább bővítettük ennek a késő részkori sírmezőnek, halomsírmezőnek a kiterjedését, és mindezek mellett olyan új leletek is kerültek napvilágra, többek között egy szkítakorra helyezhető állatalakos, állatfejben végződő baltacsüngő is, amely ennek a régészeti lelőhely komplexumnak az értelmezéséhez további új eredményeket szolgáltat. Hajdúböszörmény határában sikerült az első gepida lelőhelyet is rögzítenünk. Tehát magának a régésznek a munkája az ténylegesen egy soha véget nem érő történet, hiszen olyan újabb és újabb leletek kerülnek elő, amelyeknek a feldolgozása az ténylegesen újabb megvilágításba helyezi a már eddigi régészeti adatokat. Rendkívül izgalmas, több évnyi régészeti feltárás eredményeit összegezték a szakemberek, amelyek sok-sok adattal járultak hozzá a Hajdúböszörmény és Hajdunánás, valamint a környező régió főként őskori történetéhez. Ennek köszönhetően, Móra Ferencet idézve, egyre nagyobb és hosszabb föld alatti utazást tehetünk meg Magyarország ezen vidékén is, ahol a földfelszín talán nem ígér túl sok látni tudnivalót, ám a föld mélye annál inkább. A halmok, az évezredek betemette településnyomok újabb és újabb régészeti kutatásokat igényelnek, hogy még többet megtudjunk azokról a történelemformáló folyamatokról, az itt élt népekről, életükről, szakrális rítusaikról, akik ezt a vidéket lakták évezredekkel ezelőtt.